Az, amiből él, és pénzügyi szempontból onnantól, hogy kijön az egyetemről, elkezdi az életét, akkor mi vár rá? Picit nézzük meg a tényeket. Én üzletember vagy üzletasszony vagyok, ahogy ezt a Zsolttól hallottátok. Nagyon sok olyan dologba részt vettem, ami tényleg a volt állami cégeknek a reorganizációja, a veszteséges üveggyárak, a szénbányák, a nem tudom micsoda. Rengeteg mindent láttam, és rengeteg helyzetben láttam, amikor több ezer embert ki kellett rúgni, mert a cég termelt 30-40 millió veszteséget havonta, mert az állami vezetők azok így csinálták, mert egyéb magánérdekeket részesítettek előnybe. Nagyon sok minden éles helyzetet. És én a következőt vettem észre. Az átlag ember kijön az egyetemről, vagy érettségizik, vagy befejezi a tanulást, elkezd dolgozni. Vesz magának egy lakást, általában a párok találkoznak, összeházasodnak, vagy együtt élnek, vesz magának egy lakást, és vesz magának egy autót, mind a kettőt hitelre. Majd utána megszületik az első gyerekük, a lány ugye elmegy gyesse, nem dolgozik egy pár évig, és ez az a pont, ahol pénzügyi szempontból a legtöbb ember az életét rossz irányba elkötelezi kb. Az elkövetkező 30 évre. Ugyanis az átlag ember kit gazdagít? Az átlag ember, aki alkalmazottként dolgozik, és ezen a szinten él, az kit gazdagít? Ha te dolgozol egy cégnél, akkor a munkáddal kit gazdagítasz? Gondolod, hogyha keresem mondjuk 100 000 forintot a cégnél, jó, nettó 100 000 forintot, ez körülbelül azért, itt lehet Pesten többet, 150, körülbelül ez reális. Te gondolod, hogy 150 000 forintot termelsz meg a cégnek? Ki gondolja ezt, hogyha 150 000-et keres, akkor ő 150 000 forintot termel meg a cégnek a munkájával. Nem gondolja senki, én sem gondolnám. Eleve a 150 000 forint után még 150 000-et be kell fizetni, adójárulék és így tovább. Tudod, kit gazdagítasz ezzel? Azt hiszed, hogy a magyar államot, nem? Azokat, akik hitelt adnak a magyar államnak, akiknek a kezébe a pénz van, a világ vagyonának a 99%-a szinte annak az 1%-nak a kezében, te azokat gazdagítod, mert az állam már szinte arra is hitelt vesz föl, hogy a hitelek kamatait kifizesse, úgyhogy te azokat az embereket gazdagítod, akik megtakarítottak, akik nem felvették a hiteleket, és nem előre elköltötték, amit még meg se kerestek, hanem félretették, kölcsönadták a magyar államnak, hogy amikor te utánad a munkaadót befizeti a járulékokat, meg az adót, akkor ezeket az embereket gazdagítja. Plusz kit gazdagítasz még? 150 000 forintot te hazaviszel, 150-et befizetnek az államnak. Van egy hozzáadott érték a te munkádhoz, mert ha te 150 000-et keresel, 300-ba kerül a te munkaerőd a cégnek, nyugodj bele, te legalább 400-500 000 forintot megtermelsz, de lehet, hogy több 10 milliót a cégnek, a te munkáddal. Mert az a vállalkozó, aki utána persze megint leadózza és a magyar állam hitelezőit gazdagítja, az a vállalkozó azt a hozzáadott értéket hozzáteszi a te munkádhoz, és ő megkeresi a saját pénzét rajta, vagy egy része, abból természetesen az övé, mert kockázatot vállal, és így tovább. Tehát te a munkáddal gazdagítod a magyar államot, annak a hitelezőit, és a te munkaadódat, aki a vállalkozó, aki megint csak ezen az oldalon van, hogyha te közalkalmazott vagy, akkor ugyanúgy a magyar állam hitelezőit gazdagítod. Ezt csinálja az átlagember a munkájával. Aztán kit gazdagít az átlagember, mikor hazamegy a munkahelyről, vagy mielőtt bemegy a munkahelyre? Föl kell, megissza a kávéját. Gazdagítja azt, aki a kávét megtermelte, idehozta, és így tovább. Hazamegy a munkahelyéről, beül az autójába, kit gazdagít azzal, hogy autózik? Hát gazdagítja a bankot, ugye? Azt a 100-ból egyet, akinek képzeld, az valakinek a tulajdona. James szokta mondani, hogy milyen érdekes, minden valakié. És mész az Andrássy úton, és az a villa, az valakinek a tulajdona, van egy tulajdoni lap, és oda van írva valaki. Aki végső soron egy valaki, egy személy. Lehetnél éppen te is. Minden valakié. Autózol, kit gazdagítasz? Gazdagítod azt a bankot, aki meghitelezte a te autódat, mert már előre elköltötted azt a pénzt, amit meg se kerestél, nem te, bocsánat, az átlagember,
előre elkölti azt a pénzt, amit már meg se keresett, amit még meg se keresett, tehát gazdagítja a bankot azzal, hogy hazamegy az autójával a munkahelyéről, gazdagítja azokat, akik eladják az olajat Magyarországnak, azokat is gazdagítja, és gazdagítja az autógyárakat, mert úgy gyártják az autót, hogy az minél inkább amortizálódjon, és minél inkább neked költeni kelljen erre. Mert mindenki arra törekszik, hogy olyan termékeket gyártson, vagy úgy gyártsa azokat a termékeket, amik egyébként nem olyanok, ugye mondjuk tartós fogyasztási cikkek lennének, hogy tartós legyen, de azért annyira nem, annyira legyen tartós, amíg a garancia meg a szabadosság tart, de utána kelljen ráköltened minél előbb. Ez az érdekük. Tehát magyarán az átlagember a munkájával és a fogyasztásával, ez az átlagember, a 99, az ezt az egyet gazdagítja. Ezt az egyet gazdagítja. Azt mondjuk, hogy ugye fogyasztói társadalom. Te elgondolkozol, hogy mi az, hogy fogyasztói társadalom? Ugye, hogy mondtad, hogy milyen érdekes szociológiai tanulmány lehet ez az üzlet. Szerintem is. Fogyasztói társadalom, tehát úgy nézik emberek a társadalmat, és ezt le is írják, lemerik írni, tehát úgy nézik a társadalmat, hogy az egyén az egy fogyasztó. Tehát az az érdeke ennek a 99 embernek, hogy úgy nézze az átlag embert, mint egy fogyasztó, mint aki a munkájával megtermeli azt a pénzt, amivel egyébként is őket gazdagítja, majd utána azt a pénzt, amire azt hiszi, hogy az övé, azt elkölti, és aztán megint csak őket gazdagítja, sőt megnézi a tévébe a reklámokat, tehát bemegy a dobozba és nézi a dobozt, ahol azok az emberek elmondják, hogy azt a jövedelmedet, amit megkerestél, azt a kis részét, ami az átlag emberé marad, mikre költsed el, és megmutatják azt a világot, amire az elején biztattalak, hogy képzeld el magadnak. Mert aki itt vagy, és nem a tévét nézed, ez a tied lehet. Tied lehet. 1-től 1-ig. Ti lehettek a 100-ból egyek. Nem azt mondom, hogy itt a 100 ember igen, és ebből egy lesz gazdag. Ti lehettek a 100-ból egyek. Mert annyi van kinn, aki a 99, hogy túl sok. Mindenki lehet a 100-ból egy. De az átlagember a munkájával az ezeket gazdagítja, majd a tévében megmutatják neki azt az életet, ami lehet a tiéd, ha a kezedbe veszed például ezt az üzletet, de vehetsz más eszközt is a kezedbe, én tisztelni foglak azért is, ami a te életed is, ezt megmutatják neki a tévébe, és megmutatják, hogy mi lehetne, és eladják azt az életérzést, hogy igen, hogyha te megveszed ezt a telefont, akkor neked egy szép házad és egy boldog családi életed lesz, meg jó autót, mert ott ugye úgy vannak a szereplők bemutatva. És megmutatják, hogy hova kell elkölteni azt a pénzt, amire természetesen majd adnak hitelt kamatra, amit a bankoktól fölveszel, ami megint ezért az egyé. És gyakorlatilag az átlag emberek 99%-a az leéli pénzügyileg szinte rabszolgaként az életét, mert annyira eladósítja magát már az elején, és annyira beáll arra a pályára, hogy munkahely, fogyasztás, lakáshitel, autóhitel és így tovább, hogy 20-30 év alatt nem tud ebből kikeveredni. Hát az Egyesült Államokban sokan az egész életükben nem jutnak el addig, hogy kifusson a hiteltörlesztésük. Egész életükben nem jutnak el addig. De gyakorlatilag semmi nem az övüké, hanem minden a banké. Minden a banké, és az ember azért dolgozik, és ez azt kell, hogy mondjam, ezen az üzleten kívül, ami szintén egy érték, hogy itt nem, de ezeknek az embereknek ez érdeke, hogy 99 ilyen legyen. Nincs még egy olyan rendszer, ahol egy ilyen ember, mint itt az első sorban, meg én is ezek közé tartozom, meg a hagyományos vállalkozásba is, hát ezen az üzleten kívül nekem nem érdekem, hogy ez az ember nagyon elgondolkozzon azon, hogy most hitelt vesz föl, és az én megtakarításomat adta kölcsön neki a bank, és stb. Stb. Nincs még egy ilyen értékes vállalkozás, és nincs még egy ilyen értékes érdekeltségi üzleti viszony, mint ebben az üzletben. Hogy ezeknek az embereknek érdeke az, hogy te innen átmenjél oda. És az, hogy segítenek neked, hogy innen valaki ide bekerüljön.
hogy eljusson az álmai földjére, ahogy a James mondja. Nincs még egy ilyen vállalkozás. A cikk, micsoda, gyorsan beleolvasok, azt mondja, hogy hirtelen elkezdtünk gazdagodni. A vége lesz az érdekes, de átfutom az elejét gyorsan. Ha annyi pénzből kellene megélnünk, mint szüleinknek, elviselhetetlennek találnánk. De ez nem volt mindig így, néhány évszázaddal ezelőtt fel sem merült, hogy jobban kellene élnünk, mint felmenőinknek. Steven Lansburg, közgazdász professzor ír erről a Wall Street Journalben megjelent írásában. Az alcím az, hogy egyre gazdagabbak lettünk. A modern ember 100 000 éve jelent meg a Földön. A következő 99.800 évben semmi nem történt, legalábbis semmi gazdasági szempontból is lényeges dolog. Voltak háborúk, politikai intrikák, mezőgazdasági találmányok, de egyik sem befolyásolta lényegesen az emberek életszínvonalát. Mai árakra átszámítva csaknem mindenki évi $400-600 körüli összegből élt, ami épp csak a létminimum feletti szintet jelentette. Igaz, akkor is voltak arisztokraták, is sokkal jobban éltek az átlagnál, de számokat tekintve elenyészik a jelentőségük. Erről szokott James beszélni, hogy te jobban élsz most, mint 200 éve a földesurak, mert nem volt akkor autó, nem volt repülő, és így tovább. De ha te nem használod a repülőt, az szinte számodra nem létezik. Az annak létezik, ezt idézőjelbe értem természetesen, de az annak létezik, az tapasztalja meg, aki ezt használja, aki magának a lehetőséget, pénzt, időt megteremti erre. És az, hogy élsz, az relatív, mert ez az ember, aki a 100-ból egy, az mindig 100-szor jobban fog élni a 99-nél. Akárhogy is él a 99. Aztán hirtelen nagyjából 10 emberöltővel ezelőtt az emberek elkezdtek gazdagodni. Egyre nagyobb lett az egyfőre eső jövedelem, mert évente 0,75%-kal nőtt, legalábbis a nyugati világban. Néhány évtizeddel később az egész világra kiterjedt a növekedés, később még jobb lett, a 20. század végén már 2,3%-kal emelkedett az egyfőre eső reálbér. Egy példával illusztrálva, ez azt jelenti, hogy ha mi $50,000 keresünk, gondolom egy évben, akkor gyerekeink 25 évvel később, ha feltesszük, hogy ugyanebben az ütemben növekszenek a reálbérek, $89,000 keresnek majd az ő gyerekeik további 25 évvel később $158,000, mindezt mai értéken számolva. Mohók lettünk az alcím, és ez a vége a cikknek. Ilyen jellegű gazdagodás mellett a válságok, megtorpanások jelentéktelennek tűnnek. A 30-as években, a gazdasági világválság idején a jövedelmek a 20 évvel azelőtti szintre estek vissza. Vagyis az embereknek annyiból kellett megélniük, amennyiből a szüleiknek, és ezt ők majdnem elviselhetetlennek találták. Tehát azt írja ez a közgazdász, és nem egy XY Story magazin, hanem Wall Street Journalbe, hogy tehát a gazdasági világválság idején a jövedelmek a 20 évvel ezelőtti szintre estek vissza, magyarán az embereknek annyiból kellett megélni, amennyiből a szüleiknek, és ezt ők majdnem elviselhetetlennek találták. Az a feltevés, hogy a jelennek jobbnak kellene lennie a múltnál, viszonylag új gondolatnak számít. Egyik 18. századi politikustól sem kérdezték meg, hogy jobban élünk-e, mint 4 éve. Egyszerűen azért, mert akkor még fel sem merült, hogy jobban kellene élni. A keresetek növekedése csak egy eleme a jólét emelkedésének. 100 évvel ezelőtt az Egyesült Államokban 60 órás volt a munkahét, most 35. 100 évvel ezelőtt a munkások 6%-a ment szabadságra, most 90%-a. 100 éve egy átlagos háztartásbeli napi 12 órát töltött a ház körüli teendőkkel, mint mosás, takarítás, főzés, ma kevesebb, mint 3 órát. A változás a fogyasztói szokások megváltozásán mérhető leginkább. Ha megnézzünk egy 2001-es elektronikai termékeket reklámozó katalógust, aligha találunk benne olyasmit, amit megvennénk. Eddig a cikk. Mit mond ez számomra? Hoztam párat belőle, valaki el akarja vinni, nyugodtan itt van egy 3-4, érdemes átolvasni. Mit mond ez számomra? Fogyasztói társadalomban élünk,